Vendégem a stúdióban Geréb Géza, lelkigondozó. Ön 14 éve dolgozik a Bonusz Pásztor Alapítványnál, szenvedélybetegekkel, illetve a hozzátartozókkal foglalkozik, elő- és utógondozást végez. Mit jelent ez pontosan? Az előgondozásban egy olyan útnak a bejárása történik a hozzátartozó részéről, hogy ő miben tud változni, miben szükséges neki a változás útját bejárni ahhoz, hogy a szenvedélybeteg társa eljön egy ilyen kezelésre. Ha a szenvedélybeteg keres meg, akkor tulajdonképpen képet kap arról az állapotáról, amiben van. Nem mindenki látja egyformán súlyosnak a szenvedélybetegségét, nem mindenki látja szükségesnek, hogy egyfajta kezelésre szüksége van. Nagyon sokszor önerőből próbálnak leállni, és amikor megkeresnek, akkor tulajdonképpen ráláthatnak esetleg másféle szempontból is arra, amiben vannak. Elmondható-e, hogy ebben a válságos időszakban szedi leginkább az áldozatait a szenvedélybetegség? Ezt tapasztalják-e önök a hétköznapokban? A család és a magánélet válságban van. Mindenfelőről ugye azt súlykolják, hogy a kellékek szükségesek az élethez. Elektronikai cikkek, új autó, új ház, akarva, akaratlan az ember belelép ebbe a harcba, és ekközben elvesztődik az élet. Tele vagyunk már kütyükkel, tele vagyunk már mindenféle újabbnál újabb cikkekkel, de megszűnt a meghittség, megszűnt a barátság, megszűnt a kapcsolat családon belül és egyéni élet belül is. A szenvedélybetegség, ugye az alkohol, meg különböző drogok egy feszültségoldószer. A hiten keresztül csillan fel ugye a remény azok számára, akik önöket felkeresik. Na de mi van azokkal, akiknek nincs hitük? Mi, amikor fölvételiztetünk egy beteget vagy hozzátartozót, akkor nem kérdezzük meg, hogy a hitvilága hogyan áll, keresztény szemléletet gyakorlunk, tehát a programjainknak a része az Istennel való együttlét is. De nem csak ez, hanem ugye foglalkozunk az életutakkal, kinek mi volt a múltja, mi a jelenlegi helyzetem, és egyik pont az, hogy igehirdetéseket is hallanak. A spiritualitás eltűnt az életünkből, ami azt jelenti, hogy futkározunk a kellékek után, de nincsen küldetéstudatunk, nincsen elhivatottságunk az élethez. És ennek a megürülése, vagy ennek a hiánya is okozza azt, hogy akkor valamivel ezt pótolni kell. Felesége pszichológusként dolgozik ugyancsak a Bonusz Pásztor Alapítványnál, 3 gyerek szülei önök. Lehet azt mondani, hogy nevelés útján megelőzhető a szenvedélybetegség? Hogyha a családi fészek valamilyenféleképpen kialakul, a meghittség, az otthonosság érzete, az egymás történeteinek nem csak a követése, számon kérése, hanem abban való részvétel, hogy együtt nézzük a mezőn a fűszálakat, vagy követjük az őzeket, vagy labdázunk az udvaron, akkor egymás életében részesülünk, részt veszünk, és ezek olyan erőforrások lehetnek, amik esetleg távol tartják a szenvedélybetegségtől, de ezt nekik kell megharcolni, nekik kell bejárni ezt az utat. Nyilván, hogy látják életünket, és a döntés az náluk marad. Geréb Géza, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm.